És Motivok 87, és beszeretném mutatni a 14-ben mi az van. Mivel kezdjük? Kezdjük például ezzel. Ez egy dispenser, amiben bármit belerakhatsz, és belenyúlhatsz. Én nyilat raktam bele, és átmegyek rajta, és nyilat jönnek ki belőle. Ez egyfajta csapda. És melyik legyen a következő? Legyen ez a következő. Ez már a 12-esben is volt ez a világi portál, de én megcsináltam. Itt egy creeper. Ahogy látjátok, ez egy ilyen kőfal. Hogyan gyártunk követ? Így szépen megcsináljuk. Itt a víz. Itt a láva. Hát, gyártja is a követ. Látjátok? Ilyen egyszerű. Melyik legyen a következő? Voltam... nem voltam aztán... Igen, ezzel bajlottam sokat, amíg megcsináltam. Direkt így csináltam, hogy nehogy ilyen legyen. Ezt így szépen megcsináltam. Kreatívba beenchantoltam, és ilyen szépen kiraktam. Meg akarom mutatni, hogy föl lehet tenni ilyen fejeket. Mert ez már 14 verzió, föl tudsz tenni fejet. Hát a én skinemen furán néz ki, de nekem akkor is tetszik. Mit mutassak még meg? Ja igen, látjátok, belencsántoltam és úgy kiraktam. Meg mindjárt megmutatom. A tököt is lebírod a fejedre rakni, és így fogsz látni, de nekem nagyon tetszik. Hát mit mutassak még meg? Potikat is szép legyen kiraktam. Még legyen a következő. Ez nem volt aztán. Nem, de... Ja, az volt. Ott is voltam. Melyik legyen? Ez nem volt még aztán. Ez nem volt. Hol van itt a bejárat? Van itt bejárat? Igen, itt van. Bejáratunk. Ezt szeretném bemutatni, ha látjátok, 14-esből belebírsz nyúlni a ládába, mindenbe, és tudsz sulivalba lenni kreatívba. Van ilyen TNT-s is, amit leraksz, lerakod, felrobban. Ne robbanj fel, ne! Mit csináltam? Ez direkt így akartam, hogy megmutassam. A következő egy chest lesz, chestes csilla. Chestes csilla, szóval. Itt van, mi? Ezt így lerakjuk, és belebírunk nyúlni. Meg van még egy ilyen, hol a töltsér? Jó van, azt akkor felrobbantottak, akkor itt a töltséres. Ebből belebírsz nyúlni. És meg szeretném mutatni, hogy a töltsért azt hogy kell használni. Elő kell egy chestet venni. Ezt így, és fölé töltsért. Belerakjuk. Beledobjuk ezt. Nem jó raktam bele, ez nem igaz. Inkább el szeretném mondani. Ja, belement magától. És bele fog majd folyni a chestbe, vagy bele fog menni a chestbe. Csak én most ezzel nem szeretnék bajlódni. Ez lett volna az egyik. Mégis
is nem volt még. Ez se volt, azt hiszem. Igen, ez se volt még. Ahogy látjátok, ebben nyilat ültettem, meg itt egy... ott van egy repetál, itt egy falusi, ott egy boszorkány. Hogy látjátok, majd mindjárt megölöm. Ki akarta, és majd... Poti van a kezét, és nem dobálgassa rám. És kaptam volna érte potit, ha nem használta volna rám. Ezért újra rákok egy boszorkányt. Ide szépen. Mit csináltam? Bele oda, szépen befele. Jó van, hagyj éljetek, minél több annál jobb. Be szeretném mutatni. És akkor megy rájuk. Ahogy látjátok, ki is fogyott már, így akkor másik jön. Ebben is van nyíl, és nyíljon ki belőle, és így lehet könnyen megölni. Ez lett volna még, meg azt hiszem van még itt, valahol. Itt voltam? Itt voltam. Ahogy látjátok, ezt szépen megépítettem, ez sokáig eltartott. De várjunk, még van ez is, a térkép, meg a iránytű. Térképet csak surivalba lehet használni, ezért kidobom, és majd surivalba megmutatom. Azt váltunk. Szörnyeket kikapcsolom, hogy ne támadjanak le. És surival, és így szépen. Elnézést, hogy kilépett, de nem tudom miért. Hagyd a telefon, ne lépjél már ki mindig. Várjunk mindjárt szépen stratégbe. Na itt van, kidobtam. Várj. Inkább csinálok egy... Várjunk. Még nem, nincs vége a videónak. Jó, legyen, de már nem csinálok. Na itt van egy surivalba, megmutatom a térképet. Rá kell kattintani a földre, és látjátok, itt is vagyunk. Csak azt nem tudom, hogy lehet megnézni, hogy hol vagy. Várjunk, voltam mindegyiken. Szóval így kell használni a térképet. Hol a tököm már tényleg? Nem baj, visszamék. Kell nekem a tök. És a diaszert. Diaszert. Ahogy látjátok, a térkép van a kezembe, és úgy is lehet ütni kockát. Hát ilyen egyszerű. Fölveszem. És enchantolni is lehet. Kreatívba. Várjunk, hol van itt a tök? On nincs tökön. Látjátok, milyen menő vagyok? Ennyi lett volna a videó. El ne felejtsétek, lájkoljátok.